Ér a labdához, de hárítani nem tud. Nagyszerű indítást kap, és Pugioni bravúrral hozzáér még a labdához, de nem tudja kitolni, csak hozzáérni tud tényleg. Nagyszerű indítás Milinković-Savictól, dicsérjük meg őt is, és persze Keita. Immobile tehát, és belövi. Nagyon magabiztosan a bal alsó sarkot választja Immobile. Szóval nagyon kellett Strakosha két védése. És aztán persze kellett a 11-es. Szépen megtartotta a labdát. A vendégcsapat, és jön a szépítő találat. Ember hátrányban, Linetti góljával farag a hátrányból a Sampdoria. A 32. percben egy újabb hiba a Lazio védelmében, és ezért már góllal fizet a hazai együttes. Elvéti mindenki középen a labdát, és Linetti érkezik a hosszún. 36. perc, jön a szöglet, és bent van ott a harmadik. Lazio gól. Hutt az, aki besodorja a kapuba a labdát. Egészen közelről, talán a combjáról, talán a testéről pattant be a labda. Picit reklamál Pugioni. Hát teljesen egyedül érkezik Hutt. Nézzük, mivel ért hozzá. Hát... és meg is teszi, magabiztosan. Felipe Anderson használja ki a kínálkozó lehetőséget, és értékesíti a büntetőt. 4-1 a negyedik gólja. Hát egy pillanatra felcsillant a remény a tisztességes helytállásra a Sampdoria szempontjából. De ez most megint nagyon távolinak tűnik. Középre izomból lövi Felipe Anderson, Pugioni elmozdul a jobb sarokba. Nincs esélye. Nem sokat. Ez jó, Biglia. Biglia középre, van érkező, és egy okos lövés, 5-1-re vezet a Lazio az első félidő végén. Nincs les, Biglia okosan visszateszi, és nagyon okos, ráadásul pontos a lövés De Vrij-től. Patrick beadása, és ott a hatodik. Lulic előtt. Ő is mindent megtesz, hogy a kapuba találjon. Lulic a harmadik gólját szerzi a szezonban. Már benne lehet a 8. gól is ebben a mérkőzésben. Kérdés, hogy hogyan koncentrál majd a hazai csapat. Jól el, nem figyeli annyira az eseményeket. A kapus lábai között pattan tovább a labda, és így kerül a hálóba. Keita adja az asszisztot. Ez jó indítás, és ott a második Sampdoria találat. Megint kihagy egy picit a védelem, és ugye hiányoltam, hogy nem potyognak eléggé a gólok. A második félidőben most beindult megint a két csapat. Quagliarella kap nagyszerű indítást, és a 9. gól a közeli képen. De Quagliarella lövi a büntetőt, és be is vágja. 16-2017-es idényben az eddigi rekord 9 gól volt, most ezt megdönti a két csapat.
majdnem odaér Strakosa lábbal.